A Szórád Márton út 22 és 28 előtti felújítás közel 5,5 millió forintba, míg a 42 és 44 előtti buszöbből költsége körülbelül 6 millió forintba kerül, így az önkormányzat több mint 12 millió forintot áldozott a két területre. Mivel már nagyon rossz állapotban volt mind a két busz megálló, mind a két buszöbből, itt most ugye a Szórád Márton út 22-28 előtti busz megállóról beszélünk. Itt hatalmas az utasforgalom, a buszforgalom, ugye távolsági buszok is a környező településekre, amik ha ez irányban indulnak, megállnak. Eléggé megállt már a víz, eléggé megsüllyedt az aljzat, és azért döntöttünk, hogy mindenképpen mi hamarabb a csere most már ideje volt, hogy megtörténjen. A másik felújítás a Bagolyvárnál lévő buszmegálló kialakítása, ami körülbelül 800 ezer forint önkormányzati támogatásból valósul meg. Eddig nem volt váró a közlekedőknek, és esőben is a szabad ég alatt kellett várakozniuk. Most már van hova behúzódni a busz érkezéséig. Hát azt gondolom, ma már követelmény, elvárhatom mindenki számára, hogy egy buszmegállóban legyen egy váróhelyiség, ahol az eső és egyéb esmét be lehet állni, vagy esetleg esik, ahol már nem sokára este fog itt jó. Azt gondolom, ez egy hosszú évek során kialakítása került, tulajdonképpen a városban több helyen fog ilyen buszváró épülni. A Békevárosban ezen az egy helyen, de van még egy hely, ahol még jelenleg nincsen buszváró. Mert azt gondolom, hogy a 13-as busznak a visszaállításával, amit képviselőindítványként adok be, nagyon fontos lenne, hogy itt senki ne állzon. A szórádi felújításokkal az időjárás függvényében tudnak csak haladni a szakemberek. A céljuk, hogy minél hamarabb átadásra kerülhessenek a kész buszmegállók, hogy a tömegközlekedést használók igénybe vehessék.